Sziasztok! Mai menü az applikáció. És mi kell hozzá? Egy Omoda vagy Jayco, illetve egy okostelefon. És hogy működik? Gyertek! Megmutatom. Először letöltitek a Play járóházból az applikációt. Play járóház. Felírjátok, hogy Omoda app. Ezt a kék színűt kell keresni. Amikor letöltöttétek, regisztráltok. A regisztrációban tudunk segíteni, ha bejöttök hozzánk, majd megnyitjátok az applikációt. Itt rögtön látjátok a saját autótokat, mennyi kilométert tudtok még menni. Lehet nyitni, zárni csomagtartót, ablakot, autót, mennyire van beállítva a klíma, energiaközpont, hány százalékon van az akkumulátor, lehet töltést ütemezni, PIN kódot kell megadni hozzá. A jármű helye, ez az egyik kedvenc funkcióm. Mondjuk kimentek Olaszországba a Gardalandba, nagyon nagy a parkoló, hirtelen nem tudjátok, hova álltatok meg, megnézitek, jármű helye, ott van, és akár megnyomjátok navigálás a járműhöz, és oda vezet az autótokhoz. Ez szerintem egy nagyon hasznos funkció. Töltőállomásokat meg lehet nézni, hol vannak legközelebb hozzátok. Guminyomvásokat lehet ellenőrizni, szóval tényleg nagyon sok hasznos funkció van benne. Amikor a hőmérsékletet szabályozzátok, például, ha mondjuk hajóval jöttök be a kikötőbe, mint ahogy én is szerettem volna lehűteni az autót még a hajóról, nem néztem meg, hogy napocskán van, fűtésen, és ezért nyáron nem lehűtöttem, hanem felfűtöttem az autót. Tehát figyeljetek erre, hogy a hűtést indítsátok el. Be tudjátok állítani a hőmérsékletet, ülés-fűtést is lehet kapcsolni, kormányfűtést is, szélvédőfűtést is. Ez is egy hasznos funkció. Csak figyeljetek oda, hogy ne fűtsetek rá nyáron.